Mehet. És mi árad van erre felé? Jó. Most újra? Hát onnan, hogy keressük a vadembert. Ja, akkor ez egy ilyen jelenet volt. És akkor én jövök. Igen. És mit mondjak, Sanyi, azt mondjuk, hogy Jól van, mehet, és ne nézz a kamerába. De Rob... Jól van, mehet. Na mehet. Megyünk Sanyihoz. Mehet. Na várja. Most már legyen a ura. Mit mondjak Sanyiról? Mehet. Megyünk Sanyihoz. Nem mehet. Nagyon hülyen nézzel. Én vagy ő. Ő. Szóval mehet, akkor jó. Megyünk Sanyi barátunkhoz. Ki az a Sanyi? Ki az a Sanyi? Segít megkeresni a vadembert. A vadembert? Minek nektek a vadember? Meg milyen vadember? Hát hallottuk, hogy létezik itt egy vadember. És pénzt kapunk érte, ha megkeres. Ez a Sanyi, hogy tud nektek segíteni? Hozzá mentünk, hogy megtudjuk, mi a helyzet. Értem. Nincs kedved jönni velünk? Mehet. Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Egyik arról segít megkeresni a vadembert. A vadembert. Milyen vadembert? Az erdőben él. Kapunk érte. Jó, belenéztem. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Na jó, mehet. Megyünk Sanyihoz. És ki az a Sanyi? Egyik haverunk. Egyik. Aki segít megkeresni. Megyünk Sanyihoz. És ki az a Sanyi? Jó. Megyünk Sanyihoz. Megyünk Sanyihoz. Várjál! Na, mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Mehet. Megyünk Sanyihoz. És ki az a Sanyi? Egyik haverunk segít nekünk megkeresni a vadembert. A vadember? A vadember. Az erdőben lakunk. És mit csinál az erdőben? Mehet. Megyünk Sanyihoz. És ki az a Sanyi? Ki az a Sanyi? De... Megint ha... Jó. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megkeresni a vadembert. Milyen vadember? Az erdőben él, tyúkokat lop. Tyúkokat lop? Minek ez neki? Nem tudom, de aki... Jó, mehet. Mit csináltok erre felé? Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megkeresni a vadembert. A vadembert. Az erdőben él. Sanyi tudja, hol van. És megkeres. Értem. Jó, Ez- elviszlek Sanyihoz. Mehet. A legelejéről? Igen. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Mehet. Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megtalálni. Na, mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megtalálni a vadembert. A vadembert. Az erdőbe él. Értem. Sanyi tudja, hol van. És most megyünk hozzá. Értem. Akkor elvigyelek Sanyihoz? Jó lenne. Meg ha gondolod, jöhetsz velünk megkeresni. Biztos. Miért nem szeretnéd, hogy menjek veletek? Ez már nincs benne. Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megtalálni a vadembert. Van nagyon Megyünk Sanyihoz. Nem, most mi? Hát ide se nézed most. Na mit? Nem. Az nem baj, ha én nem Na, az nézek igen, oda. igen. Jó. Mehet. Megyünk Bolond Sanyihoz. Megyünk Mehet. Sanyihoz. Várjál. Mehet. Megyünk Sanyihoz. És ki az a Sanyi? Segít. Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Ez nem válsz magad. Én. Igen. Én. Mert nemet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megtalálni a vadembert. A vadembert. A vadember tyúk. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Mehet. Megyünk Sanyihoz. Meg minek? Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megtalálni. Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megtalálni a vadembert. A vadembert. Na, még egyszer. Mehet. Megyünk Sanyihoz. Ki az a Sanyi? Segít nekünk megkeresni a vadembert. A vadembert.
Az erdőben. És Sanyi segít megkeresni? Jó, értem. Újra. Menjünk Sanyihoz. Várjál! Mehet. Megyünk Sanyihoz. És ki az a Sanyi? Segít neki megtalálni a vadembert. A vadember, milyen vadembert? Na, valami itt lakik az erdőben. Megyünk megkeresni, pénzt lehet érte kapni. Értem. Jó, rendben, akkor elvigyelek Sanyihoz? Na, gondolod, hogy jöhetsz velünk is megkeresni. Biztos. Nem szeretnéd, hogy veletek menjek? Nekünk kell a pénz. Hát most már pedig azért is elmegyek. Tudod milyen? Olyan, hogy ide tehessem így, itt bele, és én is van. Nincs úgy már, ne?